Sziasztok, Tovak Réka vagyok, 17 éves, veszprémi születésű. Láttam a versenyt, és már szántbérlet baromi drága, ezért úgy gondoltam, megpróbálom. A jó életstílus elég megvan, ugyanis Oroszországban élek jelenleg 10 hónapja, egy hét múlva érek haza, már baromira várom, egyáltalán nem voltam otthon, és jó lenne végre magyar módra bulizni, amiből aztán kihagyhatatlan lenne Balatonparti révén. Remélem megtetszem, egy kicsit elküldök pár képet, és hát jó lenne, hogyha engem választanátok, mivel szeretek bulizni, bár melyik magyar fiatal nem szeret bulizni, kéne valami különlegesség is. Hát hány magyar fiatal jutott el Oroszországba 10 hónapra cserediákként, rengeteg barátra tettem szert. Mindenhonnan, Mexikó, Lettország, Izland, minden európai országból, és persze baromi sok orosz. A magyarok még mindig jobban tudnak bulizni, ezt megmondom. Tehát engem!